Ben Kingsley, Benedek Miklós. Paul Mercurio, Stól András. Martin Landau, Márdi Szabó Gábor. József. Első rész. Kitűnő vétel, igen! Ez két, ez! Mind jó áru! Köszöntsétek Potifárt, a fáraó testőr parancsnokát! Csendet! Avaris rabszolgapiaca! Mely város Egyiptom fővárosa, a fáraó otthona, aki Isten az emberek között, köszönti a testőrség parancsnokát, a fáraó kincstárnokát, a nagy tiszteletű Potifár! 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 Kiváló rabszolgát, melyiket adjam? Ezt vagy emezt? Nézd, melyiket? Melyiket? Uram? Akartok ezek közül? Nem! Nem! Ez itt! Nézd! Azt? Ott a sarokban? Azt! Azt ott? Erre gondolsz? Ez itt, uram! Ez a legjobb vétel! Remek rabszolga, uram! Nézd ezt a fejet! Nézd! Nézd ezeket a vállakat! Nézd ezt a hátat! Ezeket az izmokat! Tökéletesek! A fogai! Épek! Valóban egészséges, de meg lehet, hogy még sosem végzett nehéz munkát. Semmi baj, akkor majd megtanulja, uram. Nagyon engedelmes, szófogadó. Mindent elvégez zokszó nélkül. És tudja, hol a helye. Ki nem nyitja a száját, csak imádkozni. Igaz ez, fiú? Válaszolj az úrnak. És kikhez szólnak az imáid? Mely istenekhez? Egyetlen egyhez, uram. Egyetlen isten? Ez nagy szegénységre val. Így van, fiú? Az én Istenem megad nekem mindent, uram. Most azért nem volt hozzá túlzottan kegyes. Ezek a héberek megveszekedett babonásak, uram. Kicsodák? Héberek. Héberek? Héberek. De ha nem imádkoznak, akkor dolgoznak keményen. Szóval jó munkaerő? Igen. Nem tudom. Te mit gondolsz, Ednán? Én kiverem belőle az áhítatot, uram. Azt tudom. Olyan leckét kap tőlem, hogy 100 isten sem lesz elég neki. Fiatal még. Egy ilyen rabszolga akár több mint 10 évet is kibír. Markumra volt a szerencse. Tönkretetted az üzletet. Engedjetek, félre, idióták! Ó, nagyuram, gyere, nézd meg közelebbről. Adjatok utat a nagyúrnak. Érdekes fiú. Hajlandó vagyok megvenni tőled. Kell neki! Hallottad? Kell lesz neki!
Magyar hangok. Csólyai Imre, Kovács Adél, Csankó Zoltán, Petes Csaba, Selmeci Roland, Zubornyák Zoltán, Kállói Molnár Péter, Berzsenyi Zoltán, Sesták Szabolcs, Harsányi Bence, Vég Péter, Németh Gábor, Menszátor Magdolna. Zene Marco Frizena. Zenei konzultáns Ennio Morricone. Fényképezte Raffaele Mertes. Forgatókönyv Lionel Chatwin. Rendezte Roger Young. Mozgás! Mozgás! Mozog már! Az én nevem Ednan. Ti itt alszotok, és fürödtök minden nap. Az úrnő tiszta rabszolgát kíván, és némát. Naponta 16 órát alszik. Jegyezzétek meg! Reggel munka előtt dicsőítjük Ámont, minden Istenek atyját, és hálát adunk neki, hogy itt élhetünk. Dicsőség neked, hatalmas Ámon! Dicsőség neked, hatalmas Ámon! Dicsőség neked, hatalmas Ámon! Dicsőség neked, hatalmas Ámon! Azt hittem, istenfélő vagy. Lenézed a mi istenünket? Nem, uram, szó sincs róla. Hát akkor... Soha nem imádkoztam máshoz, csak atyáim istenéhez. Itt nem fogod őt megtalálni. Itt inkább Ámon kegyeire lenne szükséged. Nekem munkások kellenek, nem szent emberek. Meg kell, hogy tanítsalak tisztelni az isteneinket. Érted? Alvás! Mindenkinek! Mozgás! Mozgás! Ne vakáljatok! Gyere velem! Egyétek le a korsókat! Töltsd meg a korsókat vízzel! Siess, szent fiú! Siess! Siess már! Gyerünk, fiú! Hol van most az Istened? Nekem nem tűnik valami erősnek. Még mindig nem dicsőíted Ámon? Ha? Még mindig? Kiöntötted a vizet. Töltsd meg újra.
Most rögtön! Verekedni akartál vele? Önts meg jobban a hátad! Dolgozz! Egyértelmű utasításokat adtam. Azt gondoltam, Ezt a részt meg kellett volna tisztítani. Itt mit csinálsz, te bolond? Mondtam neked, hogy odahord a téglákat, ne ide! Hallgass, a rabszolga csinálja jól. Ide kell. A talaj túlságosan laza. A szentély ott elsüllyedne, és a fejünket vennék. Tarts be a terveket, Ednán! Kövesd az utasításaimat, mindent pontosan leírtam. Ilyen egyszerű. Semmit sem érek vele, nem tudok olvasni. Én tudok. Rabszolga, aki olvas. E szerint itt kell kezdenünk. Az a rabszolga? Kicsoda? József, a Héber úrnőm. És rajzolni is tud? Igen, úrnőm. Mik azok a sebek rajta? Tudod, úrnőm, ilyen a rabszolgasors. Az ő élete sem különbözik a többiétől. Pedig kellene. Egy jó szem meglátná, hogy különleges ember. A feleségem gratulálni kíván neked, építész. A kert egyszerűen csodálatos. Valóban gyönyörű. Köszönöm, úrnőm. Csak a munkámat végeztem. És jól végezted. Ajándékkal tartozom neked. Kéri valamit? Ha nem túl nagy merészség, szeretném megvenni az egyik rabszolgádat. Azt ott, aki ért a rajzoláshoz, a Hébert. Potifár, azt mondtad, hogy kegyes leszel hozzá. Valóban? Igen, és az építésznek igaza van. Az a rabszolga sokkal többet ér. Nagyon kulturált ember.
És nem használjuk ki a képességeit. Hívd ide a Hébert. Héber, ide! Azt mondják, jól tettem, hogy megvásároltalak. Örülök, uram, hogy Isten akarata mindkettőnknek kedvez. Micsoda? Biztos emlékszik még rá, uram. Ő az, aki folyton az Istenéről beszél. Én a te helyedben vigyáznék. Kánaánban azt imádsz, akit csak akarsz, de itt Egyiptomban csak a fáraó. Rá fia az Isten. Meg akarsz sérteni minket? Nem, uram. Helyes. Szolgállak téged alázattal és tisztességgel, de hű maradok az én Istenemhez. Egy rabszolga, aki ragaszkodik a saját hitéhez. Mit szólsz ehhez, asszony? Van körülöttünk épp elég talpnyaló. Ha továbbfejlesztjük a birtokot, nagy szükség lesz egy írni, olvasni tudó becsületes rabszolgára. Főleg, ha a mi írásunkat is megtanulja. Látjátok? Mi a sorsa a fáraó testőrparancsnokának a saját házában? Rabszolgák oktatják ki a vallásról, és a nője mondja meg, hogy mit tegyen. A jó feleség használja az eszét, és elmondja az urának, hogy mit lát jónak. És ezt a rabszolgát jónak látod? Bármihez hozzáfog, az felvirágzik. Igaz ez? Igen, uram. Hogy hívnak? József vagyok, uram. József, Jákob fia. Nos, József, Jákob fia. Rendbe tudnád tenni az udvartartásomat, ha idehoználak téged a földekről? Ha elhozol engem onnan, uram, bármire képes vagyok. Nem kell többé a földekre menned. Meglátjuk, hogy virágoztatod fel itt a dolgokat. Te vagy a te Istened. Kérj magadnak más jutalmat. Már is annyi gabonánk van raktáron, mint amennyi tavaly volt. És még rengeteg maradt a földeken. József, hogy csinálod ezt? Ednán, nem én teremtem a magokat. Dehogy nem. Tudom, hogy Potifár is ezt hiszi. Másképp miért öltöztetne ilyen díszesen? A ruha nem számít. Rabszolga vagyok. Úrnőm, nem szabadna ide jönnöd. Igazán? Ezek szerint a férjem rád ruházta azt a jogot is, hogy megszab nekem, hogy hol legyek? Nem, úrnőm, dehogy ruházta. Akkor hallgass. Van valami a válladon. Várj, majd én letisztítom. Ne félj. Keményen dolgozol, és megvannak hozzá az izmaid. Mondták, hogy az árpa termés sokkal nagyobb, mint tavaly volt. Igen, úrnőm.
József az aranykezű. A férjem vakon hiszi, hogy a te Istened áll minden siker mögött. És hogy te vagy a kulcs mindenhez, amit valaha is akart. Isten segít neki a kedvemért. Rajtam is segítene, ha a barátod lennék. Kérlek, úrnőm, én is csak húsvérből vagyok, ne tedd próbára minden erőmet. Mi az? Ellenkezni persze velem. Ha az urat tudná, hogy miért, megértené. Igazán? Az én hibám, hogy ide csaltál és ki akartad használni a helyzetet. Ennél jobban ismer engem. Az én szavam. És egy rabszolga szava. József. Gyere. Állj velem. Lehetetlen. Potifár rám bízta mindenét, amilyen csak van. Ha valakihez, hozzád nem nyúlhatok. Hogy árulhatnám el az ő bizalmát? Vétkezvén Isten ellen. Eljön az az idő. József! Úrnőm, József? azt hittem, megértettük egymást. Ó, igen, megértettelek. De szerintem rosszul ítéltél meg. Úgyhogy adok neked még egy lehetőséget. Várj! Hol van? Igaz az, amit a feleségem szolgálója mesélt nekem? Mondhatnám a feleségedről, hogy hazudik, uram. Ó, Potifár, miért ilyen sokára jöttél? A szolgálom nem mondta el, hogy mi történt. De elmondta, persze elmondta, szerelmem. De a fáraó a legfőbb ura a testőrparancsnokának. Ezt tudod jól te is, de lényeg, hogy itt vagyok. Itt vagyok. És bármi történt, igazságot teszek. Egyedül voltam. És bejött ide. Bejött a szobámba. Milyen indokkal? Ezt kérdeztem tőle én is. De ő csak nevetett rajtam. Azt mondta, neki nem kell ehhez indok. Ő a te intéződ e házban. És nekem azt kell tennem, amit ő mond. Különben nagyon megbánom. Megragadta a karom. És megpróbált letepelni. Sikítottam és ellöktem magamtól. És jó erősen megkarmoltam.
Megkarmoltad? Igen. Bastet istennő adott elegendő erőt hozzá, hogy ki tudjam dobni. Értem. Azt akarom, hogy a törvény sújtson le rá ezért. Teljes súlyával. Azt akarom, hogy tettéért halljon meg. Menjetek, hagyjatok magunkra. Gyertek! Azt hittem, bízhatom benned. Jól hitted, uram. Ha valaki bejönne, tedd hátra a kezed. Köszönöm, uram. Akkor most védd magad. Hogyan, uram? A legaljasabb büntettel vádolnak, József, és a legsúlyosabb büntetést kérik rád. A fejedet akarják. Aki ilyen bűnt elkövet, az csak halált érdemel. Szóval tagadod. Természetesen. De ki hisz egy rabszolgának, ha menti az életét? Nem ezt érdemeltem volna tőled. Úgy bántam veled, mintha a fiam lennél. Egész vagyonomat rád bíztam. Távol létemben te vezetted a házam rabszolga létedre. De fel is virágoztattam mindent. Ezért nem szeretném a halálodat. Mikor találok még egy ilyen embert? Semmit nem tudsz felhozni mentségedül. Csak ha megengeded, hogy nyíltan beszéljek. Úgy, mint egy szabad ember. Vegye át. De csak ez egyetlen alkalommal, és soha senki sem tudhatja meg, hogy ez megtörtént. Tudod, hogy bízhatsz bennem. Sosem tudnálak elárulni a sok jó után, amit tettél velem. Erőszakoskodni a nőmmel, az nem árulás? Dehogy is nem. De ismétlem, sosem tudnálak elárulni. Azt mondod, hogy a nőm hazudik? Ez nem az én tisztem, uram. De bármi is történt vele, azt nem én követtem el. Én ilyenre nem vagyok képes. Nem, te nem. Ez ellentmond mindannak, amit eddig láttam. Az Istenekre miért? Pont most! Amikor a dolgok olyan jól mentek. Adj okot rá, hogy higgyek neked! A vérheve sokszor elfeledteti velünk a következményeket. A nő elleni erőszak a sátán műve. Számomra gyűlöletes, és látom tőle az irtózatot Isten szemében. Mesélj még. Folytasd csak. Bizonyítsd be nekem, hogy egy olyan ember, mint te, nem tesz ilyet. Ezek régi emlékek, uram. Emlékei egy sokkal boldogabb időnek. És egy nagy fájdalomnak. Ha élni akarsz, József, el kell mesélned nekem. Kicsinke gyermek voltam. Rettenetesen boldog és gondtalan. Atyám! Atyám! Hosszú vándorlásunk idején az Úr, ami Istenünk vigyázott ránk, és elvezetett minket egy termékeny vidékhez, Szikem város közelébe. József. Hívd ide a többieket. Itt atyám Jákob azt mondta, sátrat verünk. Gyorsan! Atyánk azt mondta, gyertek! Ott volt a 10 testvérem, Ruben, Simeon, Lévi és Júda. Dán, Naftali, Gád és Áser. Iszakár, Zebulon. Gyorsan! Gyorsan! És ott voltak a feleségek. Lea, aki atyám első fiát szülte.
Ráhel az anyám, akit atyám a legjobban szeretett. És a szolgálók, Szilpa és Bilha. És a nővérem, Dina. Mind boldogok voltunk, uram. Éreztük, hogy hazára leltünk. Az Úr valóban a mi pásztorunk. Beváltotta ígéretét, amit Bételnél tett, és visszavezetett minket atyáim földjére. Az Úr az én Istenem, Izrael Istene. El Elohei Izrael. El Elohei Izrael! El Elohei Izrael. El Elohei Izrael! Oda nézzetek! Hámor vagyok, Szikem királya. Városunk ott van a falak mögött. Ő Bera a tanácsnokom, és ő meg a fiam. Szintén Szikemnek hívják, hogy már a neve is elárulja mindenkinek, hogy ő lesz az utódom. Jákob vagyok, másik nevemen Izrael. Ők az emberei. Békével jöttünk, hogy megleljük a földet, melyet Istenünk hazánkul ígért. Értem. És melyik Isten ez? Nekünk csak egy van. Csak egy? Akkor szegények lehettek ünnepekben. A mi úrunk segít minket. Igen, valóban. Valóban segít. Neki mutattatok be az előbb áldozatot? De hol van a szobra? Szeretném látni azt a magányos Istent, aki így gondoskodik imádóiról. Mi nem imádunk faragott képet. Mégis tudjuk, hogy mindig velünk van. Békés természetű emberek vagyunk. Ha ti is békével jöttetek, örülünk, hogy itt leltétek meg hazátokat, melyet Istenetek megígért. Békével jöttünk, uram. És természetesen fizetünk a folyóért és a föld használatáért, csak mondd meg az árát. A gabona és a nyáj 1/10, és az itt született állatok harmada 5 esztendei. Legyen! És köszönöm barátságtokat. Méltó szomszédaitok leszünk. Igen, szomszédok, és nem idegenek. 1 hét múlva tartjuk Asztárte ünnepét. Nagy esküvő követi majd a szertartást. El kell jönnötök. Sokan vagyunk. Akkor legalább néhányan gyertek el. A fiaid, és ott az az ifjú leány. Meghívásod köszönöm. Néhányan közülünk ott lesznek az ünnepen. Ez nem tetszik nekem. Hájas városi emberek. Vigyázzunk velük, nehogy bajt hozzanak ránk. Mindig csak a harc, Simeon. Ezt az egyetlen utat ismered. Ez a legbiztosabb. Nem, az egyetlen biztos út, amit az Úr mutat. Ahogy idáig elhozott, ezután is vezetni fog minket. Lea, Bilha, Szilpa, gyorsan! Nincs semmi baj. Semmi baj. Csak az új gyermekünk jelezte, hogy már lassan útra kész. Jól vagy. Igen, semmi bajom. Menjetek! Menjetek. Menjetek! Menjetek, jól van, menjetek. Semmi bajom.
Jobban kéne vigyáznod magadra. Nincs szükség rá, hogy ezt a nehéz munkát Sokkal jobb itt végezd. dolgozni a többiekkel. A főzésre 100-szorta több bosszúság jár, mint ezzel. Akkor is a sátorban fogsz maradni. Miért telepedtünk le itt és vettük meg ezt a földet, hanem azért, hogy kipihend magad szülés előtt. Mert Isten ígéretei mindig valóra válnak. És a mi örökségünk a föld, amit az Úr Ábrahámnak ígért. Tudom, ő akarta így, hogy telepedjünk le, amikor második gyermekünk születik. De Jákob, ezt a többiek is tudják. Ráhel, sosem titkoltam, mennyire szeretlek, és nem is fogom. Te vagy az első a szívemben. Második, Jákob, második. József már megelőzött. Drágám, Jákob lánya vagy, ugye? Igen, az vagyok. Ülj le. Nem, köszönöm. Érezd csak jól magad, elvégre ünnep van. Jaj, szegénykém! Nem ütötted meg magad, drága. Segíthetek? Hagyd, majd én vigyázok rá. Pihenned kell egy kicsit, hogy összeszed magad. Rendbe fogsz jönni. Elviszlek egy jó hűvös szobába. Pihenj le szépen. Feküdj le ide, drágám. Itt jobban leszel. Ne félj tőlem, csak én vagyok. Igen. Vagyis nem félek. Itt biztonságban vagy. Senki, aki ilyen gyönyörű szép, nem kerülhet veszélybe. Olyan
asszony vagy, aki bármit elérhet. Igen, de még nem vagyok asszony. Csak lány vagyok. Nem, asszony vagy. Akinek a képe kísért éjjelente. Akinek az illata megőrít. Kérlek, el kell mennem. Nem maradhatok. Nagyon is itt kell maradnod. Velem? Eresszel! Testvéreim, Simeon! Amit a fiam tett a lányoddal, arra nincs mentség. Ha csak nem az, hogy megrészegedett a szerelemtől. Micsoda? A szerelem! Ez nem szerelem! Ez büntet! Véget hoz ránk, megsért törvényt és hagyományt! Szerelem nem támad erőszakból. Bizalmat kaptál tőlem. Barátságot. Jákob, hallgass meg! Esedezem a lányod kezéért. Add őt feleségül a fiamhoz. Megteszek bármit, amit csak kívánsz. De könyörgök. Add hozzám feleségül Dinát. Kettőnk népe egyesül így, Jákob. Mi feleségül vesszük leányaitokat, ti meg a mieinket. És nem leszünk többé idegenek. Azt, hogy békét keresel és le akarod mosni ezt a szégyent, nagyra értékelem. De hagyományaink és hitünk szerint csak azzal köthetünk Frigyet, aki a mi istenünket hiszi, és csak is őt egyedül. Jó a ti istenetek. Mindnyájan látjuk, hogyan gondoskodik rólatok. Láttuk, mikor áldoztatok neki. Tiszteljük a hiteteket, és megtanuljuk majd imádni őt. És átveszitek a szertartásainkat? Gondoljuk jól végig a dolgot. Holnap reggelig. Jól van? Akkor holnap reggel. Légy erős, drágám. Hát ilyen egyszerű. A hugunkat elviszik Szajhának. És mi hálából megöleljük őket. Frigyet kötünk velük. Megkapják asszonyaink hozományát. Nem, ha még szavam van itt. De hát nincs. Egyikünknek sincs. A döntésjoga atyán kezében van egyedül. Elegem van ebből, csak kotyogtok, mint a vénasszonyok. Jó éj, testvérek. Igaza van, atyánk fog dönteni. Igen. De hogy mi lesz utána, az mi rajtunk is múlik. Folytasd. Ha elfogadják szertartásainkat, a férfiaknak körül kell metélkedniük. És ha megteszik, Betegek lesznek. Gyengék. kiszolgáltatottak. Gyerünk a legelőkre. Szükségünk van minden emberre. Csak 3 napig tart a láz és a gyengeség. Ha addig nem cselekszünk, minden esélyünket elvesztettük. Jó éjszaka. Jó éjszaka. Hogy tettem, mindjárt meg nem sokára. Nos, Izrael, megfontoltad a dolgot? Igen. Nagy bölcsességet látok ajánlatodban,
De meggondoltad, hogy mivel jár velünk házasságot kötni? A körülmetélés kemény megpróbáltatás egy felnőtt férfinak. Viszont feltétlenül szükséges. Ez a jele a szövetségnek, amelyet a mi úrunk Ábrahámmal kötött. Bizonyság arra, hogy megfogadjuk parancsolatait. Csak is ezután lehet szó házasságról a te és az én népem között. Legyen hát. Minden férfi körülmetélkedik, és békében egyesülünk majd egy új és erős néppé. Őrültség! Barbár őrület! Hogy jutott eszetekbe ilyet elkövetni? Kegyetlenül, könyörület nélkül. Ez a megoldás, ez a helyes út. Mindent tönkretettetek. Meg kellett védenünk Dinát. Nem kezelhették szajhaként. Úgy tekintettek rá, mint mennyasszonyra. Felrúgtátok a békét, a szokásainkat bosszúra használtátok fel. Ezek után Szikem szomszédai meg fognak támadni bennünket. És mi kevesen vagyunk. Pakoljátok össze! El kell mennünk innen. Itt kell hagynunk ezt a helyet! Szedelőzkedjetek!
Arra kényszerültünk, hogy elhagyjuk a földet, mely oly sokat ígért. Felmentünk hát Bételig, ahol atyám egykor Istennek emlékoszlopot emelt. És ott az Úr újra beszélt hozzá. Atyám szerint eképpen szólott. Légy termékeny és szaporodj. Nép, sőt népek sokasága fog tőled származni, és királyok erednek véredből. A földet, amelyet Ábrahámnak és Izsáknak adtam, neked adom, és utánad leszármazottaidnak adom ezt a földet. Nyomd! Ez az! Úgy! Nyomd rá erősen! Nyomd! Most! Jó! Még! Nyomd! Nyomd, Ráhel! Ez az! Újabb fiat született. Ráhel! Maradj ébren, Ráhel! Jákob, a húgom haldoklik! Ráhel! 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 Hívják őt Benoninak, a fájdalom gyermekének. Nem Benoninak, Benjaminnak, az örök gyermekének. József! 9 év múlva. József! József! Benjamin! Benjamin! József! Benjamin! Megvagy! Bilha! Bilha, szállj rám néhány percet. Nem érek rá, Ruben. Fontos dolgot akarok mondani. Nagyon fontosat. Talán majd holnap. Ez az utolsó éjszakám. Ha Jákob visszatér, el kell mennem a nyájjal. Tudom. Ezért csak most tudnánk beszélni egymással. Bizalmasan. Erről szó sem lehet, Ruben. Az atyád ágyasa vagyok. Most még. Én vagyok az elsőszülött. És ezért atyám mindegyik ágyasát én fogom örökölni előbb vagy utóbb. Bilha! Bilha! Megőrültél? Benjamin itt alszik velem a sátorban. Gyere gyorsan! Gyere! Gondoltam, tudnod kell. Mindkettőt el kell küldenem. Menj! Hogy tudta ezt megtenni velem? Hogy merészelte? Ruben elcsábította Bilhát, Ráhel szolgálóját, aki gyereket szült nekem?
Bilha fiaként neveli Benjamin. Csak bajt okoznak nekem a fiaid. Miattuk jöttünk el Szikemből úgy, mint a tolvajok. Miattuk kellett szekérre raknunk Ráhelt, amiben belehalt. És most ez? Hibázott. Tudom jól. De ha beszélnél vele. Elég volt. Döntöttem. Ruben az elsőszülött. A te első fiad. Azt mondtam, elég! Ott töltéig vártok, utána visszajöttök aratni. Legyetek óvatosak. Amíg elvagytok, József fog vezetni benneteket. Úgy fogadjatok szót neki, mint nekem. József! Te most viccelsz, atyám? Én vagyok a rangidős. És az, aki nem ismer tiszteletet. Te és Bilha szégyent hoztatok rám népem előtt. Simeon és Lévi megszegte adott szavam Szikemnél. Ha a fiaim nem becsülnek engem, én sem becsülöm őket. Láttátok mekkora? Figyeljetek rám! Itt jön József. Mondjuk meg neki. Vajon mit szól hozzá? Mi az? Csak komolyan. Ma hús lesz vacsorára. Hús? Milyen hús? Bárány. Te választhatod ki, melyiket vágjuk le. Én soha. Ugyan már. Atyánk egyértelműen megtiltotta, De most hogy... nincs itt. Ő az egyetlen, aki nem jött velünk a napon sülni és szikkat gyümölcsöt enni. Itt egy szép példány, ráfér zörgő bordáim. És mit mondtok atyánknak? Nem kell megtudnia, sőt, jobb, ha nem tudja meg. Csak semmi pletyka, nem mondjuk meg neki. Hazudnátok neki? Mi? Hazudni? Nem a mi hibánk. Szegény kis bárány elcsatangolt és széttépte egy oroszlán. Érted már? Kisöcsém. Mit számít ez az egy állat? Neki van a legnagyobb nyája Hebronban. De apánk ránk bízta a nyájőrzését. Ülj le, és maradj csendben. Na, elég. Ugyan már, József, egyél te is. Finom bárányhús. Szegény ország. Széttépte őt egy oroszlán. Nem vagyok éhes. Nem? Nézd az írháját! A vak is látja rajta, hogy egy vadállat tépte szét. Nézd meg közelről. Na! A vak is látja, ugye? Kisöcsém. Azt hiszitek, vak vagyok? Egész életemben pásztor voltam. Felismerem a hamis pásztorokat, és ismerem a trükkjeiket is. Atyám, mi? Hallgass! Vigyétek a szemem elől, nem is akarom látni. Legalább tudjuk, mit várhatunk Józseftől. Áruló. Mi több, kém? Úgy nézel ki benne, mint egy herceg. Délceg vagy és erős. Jaj, Jákob, ez igazán gyönyörű. Ó, ha az édesanyád látna most. Csodálatos. Meg sem érdemeltem. Egyik testvérednek sincs ilyen szép ruhája. Egyik sem érdemelte ki. Ő igen.
Bebizonyította hűségét és felelősségérzetét, rászolgált a köntösre, miként arra is, hogy utódom legyen. Most hagyjatok magunkra minket. Menjetek. Megjutalmazlak, József. Örökösömmé. Népünk vezetőjévé teszlek. Számolnod kell minden fiaddal, atyám. Nem egyforma súllyal. Simeon, Lévi, Ruben. Nem felejtem el, mit tettek. A köntös jelképezi azt, hogy te leszel az utód. Amikor viseled, ne feledd, ez a méltóság köntöse. És most menjünk aludni. Holnap nehéz napunk lesz, kezdődik az aratás. József, mesélj arról, hogy milyen volt az édesanyánk. Szelíd természetű. Kedves, jószívű, és gyönyörű szép. Annál is szebb, mint Lea, Szilpa és Bilha. Igen, sokkal szebb. És igaz az, hogy én öltem meg őt? Dehogy igaz. Hogy juthat ilyesmi eszedbe? Hallottam, hogy azt mondják, azért halt meg, mert én megszülettem. Ez szamárság, Benjamin. Nem azért halt meg. Akkor miért? Nem tudom miért, Benjamin. Az emberek születnek, élnek, és meghalnak. Még a csillagok is lehullnak. És a nap is lenyugszik esténként, de másnap reggel felkel. Ha ismertem volna az anyámat, nem hagytam volna meghalni őt. Ez nem ilyen egyszerű, Benjamin. Csitt, aludj szépen. A szép új köntösödben fogsz aludni. Igen. Nagyon szeretem. De most aludnom kell. Holnap aratás. Nehéz munka. Na és akkor elkezdtük összekötni a kévéinket. Amikor elkészültek, felállítottuk őket, és amint a kévék álltak,
Hagyd abba. Mi történt azután? Akkor... A ti kévéitek eldőltek és meghajoltak az én kévém előtt. Elég, ezt nem tűröm tovább. A fiú tisztára megőrült atyánk ígéretétől. Azt hiszi, hogy ő itt az úr. Én szintén álmodtam. 12 rakás trágyát láttam. A legkisebb sétált, és közben mesélt. Hagyd abba, ne viccelődj! Elegem van belőled. Ezt nem hagyjuk annyiban. Ma este, munka után megbeszéljük. Meglátjuk, atyánk mit gondol mindenről. És elkezdtük összekötni a kévéinket. Amikor elkészültek, felállítottuk őket. És amint álltak, az ő kévéik meghajoltak az én kévém előtt. Hallottad ezt, atyám? Azt álmodta, hogy ő a mi úrunk. Ezt nem szabad megengednünk. Ez a legnagyobb ostobaság, amit csak hallottam. Parancsoljam meg, hogy ne álmodjon. Az álmoknak jelentésük van, és ha Isten majd úgy akarja, megértjük. Addig viszont csak hallgathatjuk őket. Meséltél egy másik álomról is. Igen, atyám. Meséld el. Azt hiszem, jobb lenne, ha nem... Ha Isten álmot küldött rád, azt el kell mondanod. Álmomban a nap, a hold és a csillagok meghajoltak előttem. Meghajoltak? Én nem tudom, mit jelenthet ez. Talán én vagyok a nap. Biztos, hogy nem. Anyád a hold és a testvéreid a csillagok, és meg kell hajolnunk előtt. Hallhattad ezt a sok őrültséget? Legyen megint minden úgy, ahogyan régen volt. Úgy, ahogyan lennie kellene. Tudom, hogy ezt szeretnéd, de József álmai nem változtatnak azon, ami Szikemnél és a legelőn történt, és nem változtatnak a döntésemen. Azért küldelek, hogy nézz utána anyáinak, nem mulatni. Fiam, egyre idősebb leszel, és nagyobb. A bátyáid neheztelni fognak rád, ahogy erősödsz, mindinkább fenyegetve érzik magukat általad. Azt akarom, hogy keresd velük a békét. Igen, atyám, én is ezt szeretném. De néha a haragjuk Az olyan... idő majd enyhíti. Figyelj az érzéseikre. Ők mások, mint te vagy. Úgy nőttek fel, mint egy csapat oroszlánkölyök. Te és Benjámin vagytok öregségem gyümölcsei. Veled többet törődtem, az meg lehet. De bátyáid úgy hiszik, hogy téged jobban szerettelek. Hát segítenünk kell nekik, hogy megtudják az igazat. Megértettél? Igen, atyám. Helyes. Most menj békével, és nagyon siess. 2 napon belül odaérhetsz. Éjszakáról éjszakára hidegebb lesz. Még egy holttöltét kell itt bevárnunk. Én aztán nem sietek. Hebronban senki más nem vár minket, csak az új urunk a csodálatos köntösében. Gyertek, kis kévécskék! Hódoljatok a nagy Józsefnek! Na, gyerünk, hódolj! Hódolj, mi lesz? Hódolj, na! Egy vadállat széttépte a kicsi báránykát. Kérlek, kérlek! Ártatlanok vagyunk, ó nagy József! Kérlek, könyörülj rajtunk, kérlek! Nem, testvéreim, én nem sietek, hogy újra lássam őt. Itt sokkal békésebb. Ha csak nem látogat meg minket. El kéne mennünk nyugatra. Miből gondolod, hogy bárhol másút jobb lesz a legelő? Holnap nyugatra megyünk. Dotain város közelébe. Ott sokkal magasabb a fű. Hallottátok? Utasít és kinyilatkoztat. Biztos álmot látott. Úgy látszik ragályos. Ha álmot látok, csak is nőkről álmodom.
De azt tudom, hogy ha elmegyünk innen, senki nem talál meg minket. És senki nem tud kémkedni utánunk. Egyetértek. Ott csak is az lelhet ránk, aki megálmodja, hogy hol vagyunk. Mit keresel, idegen? A testvéreimhez jöttem. Itt legeltetik a nyájat valahol. Tovább mentek. Úgy hallottam, hogy Dotány irányába. Köszönöm. Biztos, hogy nyugatnak mentek? Múlt éjjel azt álmodtam, hogy egy hatalmas hajón vagyok. 3 gyönyörű nővel. Az egyik vörös, a másik szőke, a harmad... A te álmod nem számít. Te nem vagy József. Úgy láttam, atyánk nem örült az utolsó álmának. Nem bizony. És ha valóban a jövőbe lát? Mindnyájan előtte térdelünk majd. Még atyánk is. Undorító! Hagyd abba, csak buta álom volt. Meghajlás után majd kaparni fogunk, csúszunk, mászunk a kegyeiért. Hallgass! Mi az? Testvéreim! Nézzétek, az álomlátó maga. A köntösében. Esküszöm, hogy a legszívesebben letépném róla. Atyánk küldött ennivalót! Azt mondom, öljük meg. Mit mondasz? Azt, hogy öljük meg. Ez az egyetlen mód, hogy végleg leszámoljunk vele. Tartsd a szád! Ki sem mondj ilyet. Nem, Simeon jól beszél. Hogy öljük meg? Soha. Ha meg akarjuk leckésztetni, dobjuk egy kútba. De a vérét azt nem mondhatjuk. Miért? Bármi történhet. Egy ilyen hosszú út során. Tolvajok, vagy egy éhes oroszlán. Ezt már megpróbáltuk egy báránnyal. De atyánk rögtön lelepezte. Emlékeztek, mi volt utána? Az, hogy a múltkor rajta kapott minket, csak hihetőbbé teszi a dolgot. Hogy? Fel nem tételezi, hogy még egyszer hazudunk, főleg nem Józsefről. Testvéreim! Ez az egyetlen esély, hogy leszámoljunk vele. Igazad. Így foglalhatjuk csak el jogos helyünk, ha az öreg meghal. Tegyük meg! Ti megőrültetek! Saját öcsétek vérét akarjátok. Gondoljatok az átokra, mely ránk száll, ha ezt megtesszük. Elég! Hagyjátok abba, mielőtt késő lesz. Micsodát? Meg se hallg. Nincs szavunk ahhoz, aki vőlegély ruhában jön ide. Biztos az új álmát jött elmesélni. Atyánk jelentést vár. Nekem kell hírt vinni rólatok. Azt mondta, Nem számít, mit mondott. Jelentgetsz rólunk, de soha többé nem lesz erre módon. Azt teszem, amit atyánk kíván. Teszed a... Elég volt! Teljesítem az akaratát. Belőletek csak a sok bor beszél. Nem álmod semmi! Ezt nem felejtem el. Emlékezni fogok rá, hogy amikor cselekedni kellett, te nem voltál ott. Nem volt. Azért, mert én nem vagyok olyan nagy és olyan bátor, mint te vagy. Öcsém. Engeded elmenni? És ha elmondja atyánknak? Nem fogja elmondani. Ő aztán nem. Hisz ő nyerte ezzel a legtöbbet, József halálával. Ki más vehetné át atyánk örökét, ha nem ő? Vissza fog jönni.
Legyetek férfiak! Úgy ültök itt, mint a vénasszonyok. Ami megtörtént, az megtörtént. Most már törődjünk a magunk dolgával. A fiú a mi dolgunk. Volt testvér, csak volt. Innen már nincs visszaút. És ha kihúznánk a kútból? Onnan, ahová te segítettél bedobni, hogy elmondja atyánknak, mit tettünk. A lényeg, hogy nem halt meg. Így azt mondhatjuk atyánknak, hogy csak megleckéztettük. Aztán atyánk fog megleckéztetni minket. A nyáj az övé, a sátrak, az élelem, minden az övé. Túl sokat dolgoztam, hogy kitagadjon és kisemmizzen. Nem, öcsém, ezt már végig kell csinálnunk. Mert amit atyánk nem tud, az nem árthat nekünk. Már nem sok legelni való van erre. Simeon! Legjobb lenne, ha te és Lévi elhajtanátok a nyájat friss legelőre. Szikem felé. Hogy te addig kihúzd a fiút, és ránk fogd az egészet. Soha! Csináljunk valamit, Simeon, mielőtt megőrülök. Meg kell ölnünk őt. Én elhallgattatom. Verekedni akarsz? Ha nincs más választásom, nem fogod megölni őt. De te sem fogod kimenteni. Ha ez az ára, hogy az öcsém vére ne tapadjon a kezemhez, akkor igenis kimentem. Ahhoz, hogy ne az ő vére hulljon, az enyémet kell ontanod. Ha tudod. De hogy lásd, milyen jó szívem van. Holnap reggelig előállhatsz egy másik javaslattal. Izmaelita kereskedő! Muszáj megölnünk, mielőtt meghallják az üvöltést. Nem! Ők a megoldás. Ők? Hogyan? Elviszik rabszolgának. Egyiptomba. Így élni fog, és a mi kezünk tiszta marad. És ha megszökik, és elmondja atyánknak, hogy mi történt? Izmaelita és egyiptomi rabszolgák nem szöknek meg. Még fizetnek is érte. Pénz és nem vér tapad a kezünkhöz. Ez az Hússékelnél többet nem adok érte. Ezüstben. Rendben. Rendben. Segítség! Testvéreim! Segítsetek! Eresszetek el! Testvéreim! Testvéreim! Jöttél kimenteni? Ne terhelje lelkem a halála. Már elkéstél vele.
Ezt találtuk az út mentén. Biztos valami vadállat ölte meg. Nem. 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 Mi van neked? A József meghalt! Most halld, uram, hogy miként történt a dolog. Tiszta szívemből hiszem, hogy az Úr mellém áll majd, ha igazat mondok. És eltaszít, ha hazudok. Ha hazudsz, akkor megöllek. Az aratási ünnep utolsó napja volt. A hálaadás napja. Megkezdtem az előkészületeket. Azt hittem, senki nincs a házban. József! Úrnő, József? azt hittem, megértettük egymást. Ó, igen. Megértettelek. De szerintem rosszul ítéltél meg. Úgyhogy adok neked még egy lehetőséget. Várj! Ó, József. Remélem, hogy ha kicsit jobban megismerjük egymást, akkor majd másképp fogsz látni engem. Meglátod, hogy milyen szomorú vagyok. A férjem nagyon elfoglalt. Folyton dolgozik. A magány szörnyen rossz dolog, József. Tudom, megbántottalak, de... Te nem vagy mindennapi ember. Mi ez a sok rejtély, ami körülvesz? Honnan származol? Most ez a ház az otthonom. Mesélj nekem az apádról. Azt mondtad, uralkodó. Nagyon sok nyája, jószága van. Szolgái, földjei. Igen. Szóval hatalmas ember. Gondolod, hogy boldog a vagyonával? Nem hiszem, hogy a vagyona okozna örömet neki. De hát akkor micsoda? Gondolom az, ha újra láthatna. A szabadulásod rajtam is múlik. Tudom. De mégsem tehetem. Sérteni Istent. Érzem, hogy kívánsz engem. Nézd meg, hogy reszkedsz. Ugyanúgy kívánsz, mint én téged. Gyere, József. Állj velem. Hagyj békén! Állj meg! Mit gondolsz, ki vagy te? Te szánalmas bolond! Hozzá mertél nyúlni az úrnőthöz? A férjem meg fog ölni ezért.
Így történt? Az én Istenemre esküszöm, hogy így. Hívjátok a háznépet! Helyes. Hadd hallja mindenki, ahogy kimondod rá. A halált. Meghallgattam és mérlegeltem a vallomásokat. A rabszolga bűnös. Halljátok ítéletem. Ahogy mondom, úgy legyen leírva és végrehajtva. A rabot vigyék a börtönbe és tartsák ott tetszésem szerint. A börtönfelügyelő hetente küldje a jelentést a viselkedéséről. Ítéletemmel ezt az ügyet lezártam. Hozzátok! Hogy alázhattál meg így? Börtönbe küldted? Tetszésed szerint? És mi lesz az én becsületemmel? Micsodával? Hogy merélsz ez? Ismerlek, asszony. Ismerlek. Te ezt nem értheted. Akármit is hiszel rólam. Hogy hagyhattad őt életben? Hogy alázhattál meg engem ilyen szörnyű módon? Megaláztatásért megaláztatás jár. Asszony, aki ismeri Józsefet, tudja, hogy ha megesküszik az Istenére, akkor igazat mond. Mi a fontosabb számodra? Az ő Istene? Vagy az én jó hírem? Az igazság. Az igazság. Igen, ez a helyzet. Akkor helyes csak őt szabad lábra. És tetőzd be szégyenem. Bárhol is van. Bármi is történik vele. Ő szabad. Mert az Istene vele van.
Kingsley Benedek Miklós, Paul Mercurio Stól András, Martin Landau Mádi Szabó Gábor, József. Második rész. További magyar hangok. Zakariás Éva, Györgyi Anna, Lux Ádám, Csúlya Imre, Csankó Zoltán, Petes Csaba, Selmeci Roland, Zubornyák Zoltán, Kállói Molnár Péter, Berzsenyi Zoltán, Sesták Szabolcs, Harsányi Bence, Kovács Dani, Horesnyi László, Gyürki István, Jónás Judit, Csúlya Imre és Kovács Adél. Zene Marco Frizena. Zenei konzultáns Ennio Morricone. Fényképezte Raffaele Mertes. Forgatókönyv Lionel Chetwynd. Rendezte Roger Young. Köszöntsétek Potifárt, a fáraó testőrparancsnokát! 7 év múlva. Béke neked, uram. Tudtál erről? A börtönfelügyelő mondta, hogy lesz 2 új rabunk. Kiváló munkád, amit itt végzel, köztudott. A raboknak még soha nem volt ennél több és jobb étkük. A felügyelő egyre gazdagabb. A fáraó sosem tartotta fenn kevesebb pénzből börtönét. Én meg csak azt kérdem egyre, hogy csináltad? Isten áldása van munkámon, uram. Magam is így látom. És tudom jól, hogy egy nap kiszabadít majd engem innen. Erről a fáraóval kell egyezkednie, de nem hinném, hogy sikerül. Amint látod, 2 előkelő ember. Úri ruházat, úri szemviselet, magas állás és jó modor. A kövér, ő volt a fáraó sütőmestere. A sovány meg a főpohárnok. Fontos emberek. Miért kerültek ide? Tolvajlás vágyjával. A fáraó napékes karperece miatt. Ez az értékes ékszer eltűnt. Nincs meg. A fáraó látnokai és jövendőmondói ezt a 2 ember gyanúsítják. Akkor vége az életüknek. Valószínűleg. De sosem tudhatjuk, mi lesz. Ha mégis kiszabadulnak és tisztükbe visszahelyezik őket, jó szolgálatot tehetnek. Ha te is jól szolgálod őket. Értesz engem? Tökéletesen, uram. Csináld ügyesen, József. Értékes szövetségeseim lehetnek majd, amikor az ügyedet a fáraó elé viszem. Az Istenet legyen veled. A nevem József, uraim. Rám bízták, hogy gondoskodjam rólatok, amíg itt vagytok. Te vagy a felügyelő? Nem, uram, a szolgája. Te vagy az a Héber, aki helyette dolgozol. Megtisztelő számomra, hogy ismer, uram. Igen. Mindenki tudja, milyen jól szolgálod uraidat. És a feleségeiket. Sok mindent beszélnek, ami nem igaz, uram.
Azt mered mondani, rabszolga, hogy Potifár hazudik? Nem, uram. Hazugnak mered nevezni gyönyörű feleségét? Én nem vádolok senkit, uram. Igazán? Viszont én vádollak téged, rabszolga, azzal, hogy foltot ejtettél Potifár nőjének jó hírén, és Potifárt hazugnak nevezted. Hé, őr! Őr, gyere ide! Korbácsold meg ezt az embert! Vigyázz, mit csinálsz! Az ő börtönében vagyunk! Az ő börtönében? Ez csak rabszolga. Potifár hálás lesz, hogy megbüntettük a pimasságáért. Ne várj e rabszolgától engedélyt. A fáraó udvartartásából vagyok, aki földi isten. Tedd, amit mondtam. Nem fogod többé gyalázni az uradat, Potifár, és nem mocskolod be a felesége jó hírét. Az urat meg fog dicsérni, hogy megvédtem a merszületét. Nesze, rabszolga, rabszolga! Kánaán földjén. Azt mondják, az idei vásár jobb lesz, mint a tavalyi. Nagyon remélem, mert egyre nehezebb lesz a megélhetés. Júda, te is tudod, hogy nincsenek jó tenyészállataid. Életerős hímek kellenek, és szép, egészséges nőstény. Nem térek vissza atyám táborába, nem bírom elviselni a bánatát. Még mindig József elvesztésén kesereg, olyan, mint egy hisztis özvegyasszony. Van már elegendő saját javam. Megitatom a tevédet, uram. Nézd, ki van ott. Egy kénő. Kánaánita, aki elrejti arcát. Az ilyenek mindig szépek. Furcsa szokás, de így még titokzatosabbak. Vándor, állj velem, és könnyíts a lelkeden. És a pénzes zsákján. Nem ér meg egy kis pénzt, hogy egy időre megszabadulj a gondjaitól? Sajnos nincs nálam pénz. A barátom pár hetes özvegy. S noha most nincs nála pénz. Gyönyörű szép nyája van. Prima állatok. Gyapjukat tapintani kész öröm. Bár nem tudhatom, kinek mi okoz örömöt. Nem látom a nyájad. A piac téren van. Hozok neked egy birkát visszafele. Holnap. És addig mit kapok? Csak az adott szavam. Hagyd itt a pecséted, és a botod zálogul. Holnap, ha hozod a gyapjast, visszakapod. Ismered azt a nőt?
Gyötör az élet? A menyem utód nélkül temette el az első fiamat. Mindnyájan meghalunk. Tudom. De szokásainkhoz híven összeházasítottam a második fiammal, hogy elnevesszen a bátyja vagyona. És ő is meghalt. Szerencsétlen dolog. Van rajtuk kívül családod? 10 fiú testvérem. 12-en voltunk. De a második legifjabbat széttépte egy vadállat. Azóta egyetlen nap nem múlt el úgy, hogy atyám ne síratta volna meg ezt a fiát. Ezt olyan szörnyű volt nézni, hogy inkább önálló táborhelyet kerestem. Mintha te is tehetnél a fiú haláláról. Dehogy! Szó sincs róla! Hogy juthatott ilyesmi eszedbe? Nem akartalak megbántani. Igazán kedves asszony vagy. Köszönöm. Holnap találkozunk. Hozom a gyapjasod, és kiváltom vele az álogot. Igen, holnap. Hódolat Potifárnak, a fáraó testőr... Béke neked, uram. Örködjetek az ajtónál, odakint. Gyertek! Úgy értesültem, hogy 2 vendégünk nem alszik jól. Különös álmok zavarják őket. Nincsenek egyedül. Furcsa álmok. Teli titkokkal. Amint ezt meghallottam, ide siettem. Mert tudom, hogy te megérted az álmok üzenetét. Itt a nagy lehetőség, hogy felszabadítsd magad. Nem titkolhatod el, tudják, hogy birtokában vagy a képességnek. Honnan tudják? Most vissza kell mennem. 7 nappal látéve keressük a napékes karperecet. De meg lesz. Hamarosan. Úgy hallottam, értesz az álmok titkaihoz. Időnként, uram, de csak ha Isten úgy akarja. Ilyen mélyre süllyedtünk. Egy héber rabszolga az agyvaságait hallgatjuk. Álmok üzenetét megfejteni isteni ajándék. Akkor próbáld kitalálni, mit jelent a pohárnok álma. Én is ezt szeretném. Ülj le közénk, József. Íme az álmom. Egy szőlőskertben jártam a város szélén. Egy szőlőtőke volt előttem, a tőkén pedig 3 szép vessző. Az egyik vessző rügyezni kezdett, és aztán szinte azonnal virágba borult, és nagy, dúslevű fürtöket termett. A kezemben volt a fáraó pohara, fogtam a fürtöket, és a levüket a pohárba préseltem. Majd a poharat átnyújtottam a fáraónak. Nos, meg tudod fejteni? Az álom jelentése ez. A 3 vessző az 3 nap. 3 nap múlva a fáraó fölemeli fejedet, és visszahelyez hivatalodba. Úgy nyújtod majd a poharat a fáraónak, mint azelőtt. Légy nyugodt, hamarosan szabad leszel. Lehetséges ez! Most figyelj rám, rabszolga. Nekem is volt egy álmom. A fejemen 3 kenyeres kosarat vittem. A legfelső
Tele volt mindenféle süteménnyel, ami a fáraónak készült. De madarak jöttek, és felfalták azt a fejemen lévő kosárból. Fejtsd meg, mit jelent ez? Nagyon sajnálom, de nem tudom a jelentését. De tudod, tudom, hogy tudod! Valamit titkolsz előlem. Mondd meg, mit jelent ez? Hát jól van. Szerintem az álmod azt jelenti, a 3 kosár az 3 nap. A fáraó 3 nap múlva fölemeli fejedet. Fölakasztat egy oszlopra, és húsodat madarak eszik le a csontodról. Megtaláltuk a fáraó karperecét. Adjátok ki a foglyokat. Mit jelent ez? Azt ígérte, hogy itt lesz. Annál jobb, hogy még sincsen itt. Előnyös üzletet kötöttél. Így, hogy nincs itt, megmarad utána ágyának édes emléke. És megmarad a birka is. Nála hagytam a pecsétem és a botom, nem emlékszel? Gyere! Otthon biztos megtaláljuk. Sosem lesz vége bűnhődésemnek. Sosem. Igazán hálás vagyok, hogy ennyit segítettél nekem ebben a kínos ügyben. Mindig tudtam, még a legsötétebb napokban is, hogy... Igen. Remélem, uram, itt létedet sikerült elviselhetővé tennem. Igen. Igen. Figyelembe véve a körülményeket. Jákob tábora Dotain közelében. Ismételd el, amit tanultál, Benjamin. Terak utódai pedig ezek. Terak 70 éves korában nemzette Ábrámot, Nahort és Háránt. Atyám, tudod jól, hogy kívülről fújom teljes családfánkat. Nem segíthetnék inkább a bátyáimnak? Elég erősek ők a munkához. Számodra ez sokkal fontosabb. Te leszel népünk új vezetője. De hát én vagyok a legifjabb. Ruben és Júda... Bebizonyították, hogy nem alkalmasak a feladatra. József az lett volna, ő vezethette volna népünket. De a többiek... Józsefet egy vadállat tépte szét. Nem hibáztathatod őket ezért örökké. Isten jeleit meg kell értenünk. Tudom, hogy Ráhel volt hivatva arra, hogy megszülje az utódot. Így József halálával te vagy az, akinek életben kell tartani hagyományainkat. Ábrahám szerződését, ami urunkkal, áldott legyen az ő neve. Úgyhogy tanuld az írást, fiam. Ábrahám fiai voltak Izsák és Izmael. Izsák nemzette Ézsaut és Jákobot. És Ézsau, akit Édomnak hívtak... Atyám! Atyám! Gyere gyorsan! Itt van Júda! Júda?
Ruben! Júda! Simeon! Lévi! Gál! Naftali, mi van veled? Dán! Áser! Iszachár! Zebulon! És a kis Benjámin, illetve nem is olyan kicsi már. És atyám. Jó atyám, Jákob. Isten hozott a mi táborunkba, és a tiéidet is. Bár meglepődtem, hogy jöttél. Nem bírtam már nélküled, atyám. Különösen most, hogy olyan gonddal küszködünk, melyhez bölcsebb fő kell, mint az enyém. Beszélj, fiam, mi a baj? Támár, 2 fiamnak özvegye, és harmadiknak jegyese gyermeket vár. Séla a gyerek? Nem. És Tamár nem árulja el, hogy kicsoda. Akárhogy is próbáljuk szóra bírni, ő csak hallgat. Akkor száműzni kell szokásaink szerint. De a kánaánitáknál, ha egy nő más férfival hál, mint a saját jegyese, meg kell halnia. Mit kéne tennem, atyám? Neki adtam elsőszülött fiamat, meghalt utód nélkül. Hozzá kényszerítettem a másodikat, családunk jövője miatt, de vele is meddő maradt. Mikor ő is meghalt. Neki ígérted Sélát szokásaink szerint. De elhalasztottam a Frigyet. Ezen a nőn átokül, atyám. Sírba viszi a férjeik, mielőtt fiat szül nekik. Meghalt 2 szeretett fiam. Kockáztassam a harmadikat? Tudom, mekkora kéne egy jó fiat elveszíteni. Nagyon is tudom. Igen? Beszél mindenről, kivéve, hogy kinek a gyermekét hordja a szíve alatt. És csöppet sem fél. Ez nem a mi gondunk, Jákob. Igaz, amit mond Júda. Itt hagytál minket, saját törzset alapítottál. Te felelsz önmagadért és a döntéseidért. Hogyha visszavisszük őt hozzánk, akkor Kánaánita szokás szerint meg kell halnia. Napkeltekor elmegyünk. Mit rejtegetsz, kést? Azt hiszed, ha megölsz, megmented az életed? Nagy szívességet tettél, Szajha! Így, hogy meg akartál ölni. Igazoltad döntésemet, hogy megérdemled a halált. Csak azért tettem, mert gyermeket akartam. Ez az én törvényes gyermekem. Fiú, aki átveszi majd a férjem, a te elsőszülött fiad örökét. Ezt kellett tennem, mert nem adtad férjemül Selát, ahogy illett volna. Bátor és talpra esett lány vagy, Tamár. De nem elég bátor a halálhoz. Nem kell félned.
Tartozom azzal, hogy megvédjelek. Olyan tettért kockáztattad az életedet, amit én követtem el. Te jól döntöttél, én rosszul. Megérdemelted volna Selát. Én vagyok az, aki bűnt követtem el. Meg fogod szülni a fiadat. És fölneveled, mint jó anya. Saját sátradban élsz majd, tisztelve és szeretve. Hódolat Rának, ki eljött közétek. Hódolat a fáraónak, akinek lényében Rá legtestesül. Fáraó, Rá! A napisten! Miként Rá megtölti az eget fénnyel, úgy a fáraó a földi Rá reánk árasztja fényét. Potifár, az istenek vakká tehettek, mert belőlem fény nem árad. A fáraó gyengélkedik. Doktorok, orvosoljátok baját! Nem a testem az, ami beteg. Ha értenéd a dolgot, Vizier, látnod kéne, hogy a lelkemben a kór. Kezdek kételkedni képességeidben. Ha a nagy fáraó szenved, mondja el okát, és megkapja a választ. Álmok. Szörnyű álmok gyötörnek. Álmomban a Nílusban úsztam, és mennyei lelkemmel társalogtam. Nem messze tőlem 7 kövérre hízott, gyönyörű tehén volt, akik békésen úsztak utánam. Derűs volt minden, csodásan nyugodt. De nem voltunk egyedül. Szörnyű, sovány tehenek tűntek fel hirtelen, és ezek a gírhes állatok felfalták a kövéreket. Kivert a hideg veríték. És szörnyű módon, amikor végre újra elaludtam, újabb álmot láttam, épp oly rémisztőt. Álmomban 7 szép kövér kalászt láttam. Egy száron felnőve. És akkor megjelent 7 nyomvatt, üres, keleti széltől megperzselt kalász, és elnyelte a kövér és tele kalászokat. Nem tudom, mit jelenthetnek ezek az álmok, de jót biztos nem. Lássunk hozzá! Egy kupa bort. Felséges úr,
Amint az Isten üzenetéből kiolvasható, e szent álmokban egyensúly honol. Egy részről ott az életet adó Nílus, és az isteni mindenható nagy fáró személye maga, a kövér tehenek. Másrésztről a soványak, az érett kalászok és az éretlenek. Mindezt nagyon jól tudom, hiszen én álmodtam. Azt mondjátok meg, hogy mit jelent. Hát azt nem tudjuk, felséges úr. Hogy hallgathatsz, mikor tudod, hogy valaki enyhíthetne a fáraó fájdalmán? Nem merek szólni, uram. A fáraónak nagyon zord kedve van. Nem merem kockáztatni a kegyet. Szólj neki bátran, ne légy bolond. Én csak egy egyszerű pohárnok vagyok, uram. De te, aki a testőrség parancsnoka vagy, te megteheted, hogy szólsz neki. Még bort! Beszélhetnék a nagy fáraóval. Csak úgy, hogy a többiek ne hallják. Uram. Azt tanácsolod, hogy a fáraó álmát egy idegen rabszolga fejtse meg? Felség, a héber rabszolga megfejtette a pohárnok és a pékmester álmát is. Meglátta bennük a fáraó kezét, és pontosan megmondta, mit jelentenek. És azt a te rabszolgádat hogy hívják? Józsefnek, uram. Hozzátok Józsefet, a Hébert, elém a börtönből. És egy szót se neki az álmaimról. Mit akartok? Mondjátok meg, mit akartok? Mit csináltok velem? Könyörgök! Mit követtem el? Példálj le gyorsan. Nem tehetem. Jól tudod. Mit mondtál? Tudom, hogy mi hatalmas vagy, nagy fáraó. De hitem szerint térdet csak az én Istenem előtt hajthatok. Még ha az életembe kerül is. Gyere közelebb! Hallottátok, bölcsek? Ez az ember nem tud hazudni. Még azért sem, hogy mentse az életét. Nézz fel az arcomra. De nagy fáraó, ez megbocsáthatatlan. Csak annak, aki Istennek hisz. De mivel te valami ősi Isten többre tartasz nálam, úgy gondolom, hogy nem égsz meg, ha rám vetett tekinteted. Próbáld ki! Úgy hallottam. Kitanultad, hogy kell megfejteni az álmokat? Az álomfejtést nem lehet megtanulni, az isteni adomány, nagy fáraó. Vigyázz! Még egy szót szólsz az Istenedről, és ott leszel mellette fejeddel a hónod alatt. Szóval, te bírod ezt az adományt? Hamarosan ki fog derülni, nagy fáraó. Az életed attól függ, hogy mi fog kiderülni. Úgyhogy nagyon figyelj. Álmomban 7 tehenet láttam. Szép kövérek. Békésen úsztak a Nílusban. Igazán jóképű fiú. Igen, valóban. Tudod, hogy mi a vétke? Lelkem. Hallottam róla, de nem tudom elhinni. De nem voltunk egyet.
Nem tűnik olyan bolondnak. Szörnyű, sovány Egészen biztos, hogy Potifár felesége rászedte. Sosem láttam még ilyen nyomorúságos teheneket. És ezek a gírhes állatok megették a szép kövéreket. Pedig alig tudtak vánszorogni. Volt másik álmod is? Nem mondtunk neki semmit, felség. Igen. A másik álmomban 7 kalász nőtt egy ágon. Szépek és kövérek. Utánuk azonban 7 üres, széltől megperzselt kalász nőtt és elnyelte a kövéreket. Isten tudtára adta a fáraónak, amit tenni akar. Igen. A fáraó álmai ugyanazok. A 7 szép tehén 7 bő esztendőt jelent, éppen úgy a 7 szép kalász is. A 7 sovány tehén és a 7 széltől megperzselt kalász pedig inséges éveket. 7 inséges esztendőt, felséges úr. Őrület. Őrület! Amit a saját fivérem a nap, és nővérem a hold üzen, az csak egy rabszolga tudja megfejteni. Potifár, vidd őt a szemem elől! Vissza a börtönbe vele! Tartsátok ott, amíg el nem döntöm, hogy sorsa mi legyen. Férjem, újabb álom zavarta meg nyugtodat. Nem, ugyanaz. Túl fontos ahhoz, hogy elfeledjem. Végem van, asszony. Segíts! Én? Kockáztassam haragod? Nem, van saját tanácsnokom, uram. Asznád az, akinek különben is. Igen. Tudom, mire gondolsz. Szívügye az az idegen rabszolga. Ó, igen. A fáraó szemét semmi nem kerüli el. Szóval szerinted nála a válasz? Magad mondtad, felség, hogy csak a lelkiismeretét követi, még élete árán is. És te magad is vonakodtál felköttetni őt. Okának kell lennie, hogy meggondoltad magad, és meghosszabbítottad életét. Hosszan gondolkodtam az álomfejtéseden. Te is? Igen, uram. És? Az úr ezzel a figyelmeztetéssel adta áldását a nagy fáraóra. De ha helyesen olvastad ki üzenetét, akkor semmit nem tehetünk e katasztrófa ellen. De uram, tehetünk. Mit? A fáraó válasszon ki egy okos és bölcs férfit, és állítsa Egyiptom élére. Ő jelöljön ki felügyelőket, hogy a bőség 7 esztendejében tegyék félre az 5. részt, és raktározzák el azt az ínség éveire. Így Egyiptom nem megy tönkre az éhínség miatt. Lehetetlen. 7 év termését eltenni. Ez lehetetlen. Nincs más mód, hogy elkerüljük ezt a csapást. Nincs, uram. Még soha nem próbálkoztunk ilyesmivel. Szóval
Az összes termés 1/5-ét a fáraó gondjára bíznák. Igen, uram. Egész Egyiptomnak fizetni kéne ezt az adót. Mindehhez egy rendkívüli tehetségű ember kell. Ezért rólatok szó sem lehet. Potifár. Esetleg. A megoldás egyértelmű. Nincs megfelelőbb ember erre a munkára, mint ez a férfi maga. Találhatnánk-e bárki mást, akiben Isten szelleme lakozik, ahogy ő benne? Azt hiszem, nem. Jól mondtad, asszony. És most halljátok a fáraót, a földirát, ki emberként Isten. Ezen túl te állsz majd házam élén. Egész népem köteles engedelmeskedni neked. Én csak a trónommal foglak megelőzni téged. Ezennel egész Egyiptom kormányzójává teszlek. Te fogsz örködni majd házam, népem és országom fölött. Akaratod ellenére senki ne mozdítsa kezét és lábát Egyiptom földjén. A neved ezen túl Kofnát Páneák lesz. És ez a gyönyörű lány lesz a feleséged. A fáraó Rá, ki minden dolgok legmélyére lát. Isten, akit látunk és aki beszél. A fáraó Rá! A fáraó Rá! A fáraó Rá! A fáraó Istened áldása most nagyon rátett téged. Az én urammá is. Bízom jó indulatodban. Mi a neved? Asznát. Az Oni főpap leánya vagyok. Bocsáss meg, de mi is az én új nevem? Elfelejtettem. Kofnát Páneák. Kofnát Páneák. Ez mit jelent? A megmentő. Tetszem neked? Igen, igen. Mondja. Bemutatom nektek Kofnát Páneákot. Ha szabadna szólnom, József. Bocsánat. Kofnát Páneák. Ehhez a nagy feladathoz szükséged lesz majd valakire. Mint nekem volt rád. Szolgálnom téged nagy tisztesség lenne, de nagyok ellened a vétkeim. Állj csak fel. Megbocsátani jobb, mint bosszút állni. A szánalom erősebb, mint a harag. Ezt magam is megtanultam.
Az Istened vigyázzon rád. És Egyiptomra is. Az életem függ tőle. Most menj. Indulj. A fiam. Milyen szerencsés gyermek, hogy ilyen gyönyörű anyja van. Eldöntötted már, hogy mi legyen a neve? Manasszénak fogják hívni. Ami azt jelenti, hogy feledtető. Mert Isten elfeledtette velem bajaimat. Kétlem, hogy atyád házát elfeledted volna. Hogy örülne Jákob, ha tudná, hogy a fia a második legnagyobb ember lett a világon. És szeretett öcséd is, Benjamin. Milyen boldog lenne. Kíváncsi vagyok, milyen férfi lett Benjaminból. Talán már fia is van. De ezt most nem tudhatom meg. Még nem. Isten majd eldönti, hogy mikor. Az én helyem most itt van. Veled. És Manasszéval. Manasse, Efraim! 7 év múlva. Atyám! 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 Manasse, Efraim. Gyakorolnotok kellene az írást. Az év jól kezdődött. A Nílus áradt, de eső nem esett elég. Ha ez így folytatódik, akkor alig lesz termés az idén. Gyere! Gyere gyorsan! Szörnyű tűzvész pusztít a várostól északra! Elkezdődött. Ahogy az Úr ígérte.
A kutak apadnak ugyan, de egy ideig még lesz innivaló vízünk. Gabonánk viszont nem lesz. 2-3 hol tölte, és meg kell lennünk az állatokat, ahelyett, hogy etetnénk őket. Nem marad semmink, atyám. Ha nem lesz mit enni se nekünk, se az állatoknak. Mindnyájan éhen halunk. Ha csak... Szóval, Hira, a barátom azt mondta, hogy Egyiptomnak hatalmas gabonakészletei vannak. Ez nagyon jó az egyiptomiaknak. De mit érdekli őket, hogy mi lesz velük? Az nem érdekli őket. De az annál inkább, hogy mi lesz a pénzünkkel. Híra már küldött hozzájuk egy karavánt, megrakva ezüsttel és gyapjúval. Egy egyiptomi kereskedőben megbízni? Egyiptomiakkal nem lehet... Megbízhatatlanok! Nem lehet megbízni az egyiptomiakban! Csak magánkereskedőkről beszélek. A fáraó megbízott egy embert, hogy egész Egyiptomot felügyelje. Vele kell megegyeznünk. A gazdagságunkat mi nem ezüstben mérjük. Lehetetlen, el sem érünk Egyiptomig. Az állatok nem bírják ki odáig. Jobb, ha keletre megyünk. Ne szakíts félbe, Áser! Az évek során összegyűlt némi ezüstünk meg aranyunk. Félretettem, mert hittem benne, hogy Isten megmondja, mire használjuk fel. Ennél jobb hasznát nem is vehetnénk. Ne, szerintem sem. Hosszú az út odáig, és tele van tolvajokkal. Ezért kell mindnyájan mennetek. Felfegyverkezve, így biztonságban lesztek. Mindnyájan. És itt ki látja el a dolgokat? Ha nem mentek, nem lesz mit ellátni. Mindnyájan. Benyámint kivéve. De atyám... Hallgass. Nem veszíthetlek el téged is, mint Józsefet. Indulnotok kell. Az ezüstöt megkapjátok este. Először Józsefet helyezte fölénk, most meg Benyámint. Akkor legyen is így. Ne vonjuk magunkra még egyszer Isten haragját. Ednán. Igen, uram, értem, mit mond ez az ember. Ismerem ezt Nem a nyelvet. számít, kapja meg, amit kér. Menj! Jól vagy, Kofnát pánák? Itt vannak. Biztos, hogy ők azok. Kik? A testvérei. A testvérei? Akiken kánaánita ruha van. Mit kell tennem, uram? Hozd ide őket. Te és te, gyertek mind velem! Erre! Hozzátok őket! Ezeket mind! Te és te, gyertek! És te is! Nézzetek fel! Nézzetek uratokra!
Még csak fel sem ismernek engem. Könyörű rajtunk, uram. Kánoánból jöttünk, ahol az aszály mindent elpusztított. Hoztunk magunkkal ezüstöt, hogy cserébe élelmet vigyünk az éhhalál ellen. Uratov Kofnát Páneák azt kérdi, hogy a kánaánita istenek miért nem gondoskodnak rólatok? Mi mások vagyunk, mint a többi kánaánita, nagyuram. Saját istenünket imádjuk. Mi csak letelepettünk Kánaán földjén. Az úr szerint kémek vagytok. Kémek? Nem, uram! Atyán küldött, hogy élelmet vigyünk. Az úr azt mondja, nem. Kikémlelni jöttetek Egyiptom gyenge pontjait. Nem, uram! Egyszerű pásztorok vagyunk, Jákob fiai, aki Izsák fia. Kiküldené el az összes fiát élelemért, és maradna egyedül. Nem az összes fiát küldte el atyánk. Az egyik, a legifjabb, akit Benjaminnak hívnak, ott maradt atyánk mellett. Szerencsés ember az, aki fiakban ilyen gazdag. Biztos, hogy minden testvéretekről szóltatok? Volt még egy öcsénk, uram, akit Józsefnek hívtak, de ő már sajnos nem él. Miféle ellenség küld 10 testvért kémkedni? Egyet-kettőt talán, de 10? Vigyétek őket gyorsan börtönbe velük! Miért minket? 100-ával jöttek ma Egyiptomba, miért pont minket hisznek kémnek? Honnan tudjuk? Be kell bizonyítanunk, hogy tévednek! Mit hibáztunk el, kisöcsém? Nem lennénk most itt, ha több tiszteletet mutatunk! Hallgass, több tiszteletet! 1 vagy 2 testvért talán, de 10? Miféle őrültség így védekezni? Hallgass már! Ez nem segít, hogy kijussunk innen. Akkor mi segít? Nem mi, hanem ki. Isten! Ez lenne a végső büntetés azért, amit tettünk. Ne kezdjük ezt újra! Most megtudjuk, mit érezhetett József a kút mélyén. Nem egészen! Mi együtt vagyunk, őt egyedül hagytátok. Hagytuk! Együtt dobtuk a kútba! Semmi értelme a vitának! 20 éve rágódunk ezen, ami megtörtént, az megtörtént, és a két dolog között nincs semmiféle összefüggés! Biztos vagy benne, öcsém? Utoljára kérdeztem ezt! Add már ide! Én találtam, nem te találtam, nem a tiéd, az enyém, mert én találtam. Persze! Manasse! Efraim! Hát ide, én hiszem. Nézd, mit talált Manasse. Igen, ezt vissza kell adnunk. József, beteg vagy? Akkor mi a baj? Ma láttam a testvéreimet. Ez nagyszerű. Mindig mondtad, hogy el fognak jönni. Újabb jó hír a bajok után. Gabonát jöttek venni. Az aszály elérte Kánaánt. Bár csak láttam volna az arcukat, amikor megtudták, hogy te vagy Egyiptom kormányzója. Óriásit csalódtál volna. Ja. Hogy vártam ezt a percet, és még csak meg sem ismertek. Hogy lehetséges ez? 20 év telt el, hogy utoljára láttak. Akkor még gyerek voltam.
Így nem csodálom. Most hol vannak? A börtönben. Na, ne fröcskölj! De fröcskülek, mert adod ide a bármit, amit vissza kell adni. Elveszem. Próbáld meg! El is veszem, mert te letöröd a fejét. Ne fröcskölj! A börtönben? Miért? Mert erősebb volt bennem a harag, mint a részvét. És mit akarsz tenni velük? Atyám népe éhezik. Vissza kell küldenem őket. Miért nem fedted fel magad előttük? Mert semmit nem változtak. Ugyanolyanok, mint amikor elárultak. Isten majd megmondja, hogy tegyem próbára őket. Hogyan? Még nem tudom. Látnom kell azokat az embereket, akiknek a boldogságomat köszönhetem. Végül is az ő kegyetlenségük hozott ide, adott nekem, és mentette meg Egyiptomot. Nekik köszönhetem, még gyermekeink létezését is. Különös módon nézed ezt a dolgot. De nem tudom, hogy Isten jónak látja-e már a megbocsátást. Isten vagy te? Hívd ide őket. Hadd lássam legalább a kis Benjámint. Benjámin az atyámmal maradt. Milyen kár. Tudom, hogy ő számít neked a legtöbbet. De a többi is a testvéred. Vér a véredből. Uratok, Kovnát Páneák megengedi, hogy gabonát vásároljatok népeteknek. Ezek a zsákok meg vannak töltve élelemmel, de a vád továbbra is fennáll ellenetek. Azt, hogy igazat mondtatok, és nem vagytok kémek, azzal bizonyíthatjátok, hogy idehozzátok hiányzó testvéreteket. De a ti uratok, Kovnát Páneák, könyörületes ember. Ezért csak egyik őtöket tartja itt, és amint visszatértek öcsétekkel Kánaánból, rögtön szabadon bocsátja. Azt akarjátok, menjünk haza atyánkhoz, és jöjjünk vissza Egyiptomba? Igen, az öcsétekkel. Ő ott! Ő marad itt nálunk! Nem! Most menjetek! Gyorsan! Siessetek vissza a testvéretekkel! Amint látod, elmentek, uram. Nehéz idők várnak most rájuk. Az aszály csak most kezdődött. Az ezüstjeikkel azt tetted, amire kértelek? Természetesen, uram. Itt legalább van egy kevéske víz! Itt töltjük az éjszakát! Iszakár! Iszakár! Nyisd ki a zsákod és etesd meg az állatokat! Mi ez? Az ezüst, amivel fizettünk a gabonáért! Miféle újabb játékot játszik velünk, Isten? Nem maradhatunk itt! Etesd meg gyorsan a szamarakat! Még az éjjel tovább megyünk!
Nem. Egyetlen módon hisz csak nekünk, ha elvisszük hozzá Benyám. És csak így szabadulhat ki Simeon. De utána megígérte, hogy szabadon vásárolhatunk. Sok gabonájuk van, jó minőség. Pont őt akarja az egyiptomi, a legkisebb fiamat. Van még valami rossz híretek? Ez micsoda? A pénz, amiből a gabonát vettük. És hogy kerül ide? Mi sem tudjuk, atyám, nem tudjuk. Talán Isten műve. Nagyon vigyázz, hogy mit írsz az úr számlájára. Áldott legyen az ő neve. Áldott legyen az ő neve. De miért? Miért mondtátok el, hogy van még egy fiam? Először József, aztán Simeon. És most? Azt akarjátok, hogy adjam oda neki Benjámint? Tudjátok meg, hogy nem engedem el. Nem engedem. Nem kockáztatom őt miattatok. Soha. De atyám, Simeon egy egyiptomi börtönben senyved, mint egy bűnöző. És honnan tudjam, hogy Benjamin nem erre a sorsra jut, és hogy benneteket nem hánynak, mint kardélre? De atyám, ha oda mennék... Neked ebben nincs szabad. Atyám, nem tehetjük meg, hogy otthagyjuk Simeont. Kérlek, hadd teljesítsük, amit az egyiptomi kíván. Ha nem térnénk vissza, felajánlom neked 2 fiam életét. Ez az ajánlat pontosan rád van, Ruben. Ha elvesztem Benjamint, kezdjem kiírtani az egész családomat. Ez a te nagy megoldásod. Halljátok szavam! Ő az utolsó fiam Ráheltől, nem kockáztatom az életét. Menjetek dolgotokra, és imádkozzatok, hogy a gabonánk, ami van, kitartson az asszály végéig. Mit csinál? Nem tehetünk semmit. Elkészül Benyámit Egyiptomban éhen. Nincs hová mennünk, atyám. Egyiptom az egyetlen lehetőség. Ismeritek a döntésemet! Erről ne beszéljünk többet! Még egy hónap, és nem lesz miről beszélnünk. Nem sokára mindnyájan meghalunk, és Ábrahám nemzetsége eltűnik a föld színéről. És én mit tehetek ellene? Hallgass meg, kérlek. Gondolj arra, amit az Úr ígért, és gondolj a fiait kérésére. Lásd be, hogy ez az egyetlen megoldás. Ha csak nem kívánod a halálukat, azért, mert már nem tudsz bízni Istenben. Mit segít, ha bízom benne? Hát nem nyilvánvaló. Egyetlen kiutat hagyott számodra. Egyetlen utat a túléléshez. És az az út Egyiptomba vezet. Egyiptom az egyetlen mencsvárunk, Jákob. Ó, Jákob, gyertek! Ezek a legbecsesebb ajándékaink. Adjátok az egyiptominak. Ezzel együtt. Dupla fizetségre elég. Arra, amit vesztek majd, és arra, amit hoztatok. Könnyű szívvel megyek, atyám. Minden jóra fordul. Érzem, hogy... Az Úr vezessen utána, és hozzon vissza épségbe.
Gyertek utána! Miért hoztak ide minket? Az egyiptomi házába. Az ezüst miatt, amit a zsákunkban találtunk, egész biztos. De hát mi nem tudjuk, hogy került oda. Ezt meg kell mondanunk őszintén. Ezüst? Miféle ezüst? Megkaptam a pénzt a gabonáért. Mégis megtaláltuk a magok között. Tessék, duplán visszafizetjük neked. Nem tartoztok. Bármit találtatok, az az istenetek ajándéka. Mondd, uram, a testvérünk, Simeon, egészséges? Mármint, hogy éle? Testvéreim! Nem eszed bántódás! Nem hittem volna. Isten hozott benneteket! Ők adták neked ezt a ruhát? Válaszom minden kérdésetekre, igen! Nem is igazán értem, de amint ti elmentetek, úgy bántak velem, úgy etettek, itattak, mint a fáraót magát. Gyertek! Meg kell mosdanotok. Urunkkal fogtok ebédelni. Itt fogtok ülni, az úrasztala mellett. Ez nagy megtiszteltetés. Az egyiptomiak nem esznek idegenekkel. Itt nálunk ilyet tenni nem szokás. És most elmondom nektek az ülésrendet. Gyertek! Benjamin, te itt fogsz ülni. Szóval ő Benjamin. Jóképű ifjú, ritkán látni szebbet. Remélem, a lelke is tiszta. Mennem kell. Kofnát Páneák, aki az életünket vezérli. Nézzetek fel rá! Urunk azt kérdi, atyátok jó egészségben van-e? Igen, uram. És ezt küldi tisztelete jeléül. Szóval ő a legkisebb testvéretek. Mi a neved? Benjamin vagyok, nagyúr. Hogy tudsz a nyelvünkön beszélni, uram? Jártál a mi földünkön? Isten legyen kegyes hozzád, fiam. Hiba volt megkérdeznem, hol tanulta meg a nyelvünket? Urunk nagyon sok felé megfordult már. Jó néhány nyelvet beszél. Nézzétek, pont születési sorrendben ülünk. Ruben, Simeon, Lévi, Júda, Dán, Naftali, Gád és Áser, Iszakhár, Zebulon, és végül én,
A varázskupámból olvastam ki születésetek dátumát. Micsoda illat! Nagy megtiszteltetés. Urunk a saját tájában küld ételt nekem. Köszönöm, uram. Éppen ilyet eszünk otthon is. Pontosabban ez atyám legkedvesebb étele. Még szívesen aludtam volna. Ezt én nem értem. Tegnap olyan barátságos volt. Ma meg már kora hajnalban felráz minket, és azt parancsolja, hogy most azonnal induljunk vissza. Nézzétek, a szamarainkat már fel is válházták. Miért viszonoztátok a jót rosszal? Nem értem, mire gondolsz? Tagadjátok, hogy loptatok az úrtól? Miféle bolondnak nézel te minket? Majd kiderül. Ha bármit találsz nálunk, megölheted a tettest, és minket rabszolgává tehetsz. Mit követtél el, te szerencsétlen? Teljesen elment az eszed? Hogy tehettetek ilyen gonosz dolgot? Uram, mi semmit nem tettünk. Akkor ez hogy került hozzátok? Isten büntet minket egy bűnünkért, mit sok éve elkövettünk. Azt akarhatta, hogy mindannyiunkból rabszolga legyen. És íme most a rabszolgáid vagyunk. Nem vagyok bosszúálló ember. Visszatérhettek atyátokhoz, csak Benjamin marad itt. Nem! Hogy mersz kiabálni velem? Az életeddel játszol! Ezer bocsánat, jó uram, de az, amit akarsz, az lehetetlen. Uram, én egyszerűen nem tudom felfogni, hogy történhetett meg ez a dolog. Benjamin még soha életében nem lopott. Soha, uram. És okosabb annál, hogy egy így becses tárgyat ilyen nagyhatalmú embertől ellopjon. És azt sem tudom, hogy került vissza a pénzünk a zsákjainkba. Lehet, hogy mindkettő Isten műve volt. Uram, könyörgök, kíméld meg atyánk legkedvesebb fiának, Benjaminnak életét. Benjamin elvesztése sírba vinné szegényt, kinek már úgyis annyi bánatot okoztunk. Tegyél engem rabszolgáddá Benjamin helyett, és őt engedd vissza atyánkhoz. Nem. Benjamin itt marad velem. Sajnálom, uram, de a fiút vissza kell vinnünk atyánkhoz. Vagy inkább meghaltok! Ezerszer inkább meghalunk, mint hogy lássuk a fájdalmat atyánk szemében! És újabb 20 évet éljünk le gyáva hallgatásban! Ne, uram!
Szóval az öcsétekért feláldoznátok még az életeteket is. Miért nem tettétek meg ezt 20 éve egy másikért? Akiről azt mondtátok, meghalt, de valójában rabszolgának adtátok el. Uram, te tudsz Józsefről? Hogyan? Mert életben van. Él. És itt van, ebben a palotában. Hogyan? Itt, ebben a teremben. Micsoda? Menjetek ki. Azt mondtam, menjetek ki! Őrség! Gyerünk! Én vagyok József. József, te vagy? József testvérem. Igen. Én vagyok. És békét szeretnék. Gyertek közelebb. Ne féljetek, nem bántok senkit. Hogy tehetném azt, mi Isten dolga? József. Nem az én tisztem a büntetés. Gonoszat tettetek velem. De az Úr jóra fordította. És a ti gonoszságotok által megmentette sok ember életét. Jó. Ne féljetek. Gondoskodni fogok egész családotokról. De legfőképpen atyánkról. Én vagyok az oka mindennek. Tegyél rabszolgáttá, vagy ölj meg. Nem. Testvérem. Nem foglak megölni. Mert a mi Úrunk, Istenünk, áldott legyen az ő neve, nem ezt tanította nekünk. Most mindnyájan megéreztük, mi a testvéri szeretet. Mi a család. És bárhová vet minket a sors, bárhogy elválaszt bennünket az Úr, mindig őszinték leszünk egymáshoz. Egy család maradunk. Most térjetek vissza atyánkhoz. Mondjátok el neki sorsomat, és hozzátok ide őt egész népével. Azt akarom, hogy itt legyen Gósán földjén, és gondoskodni tudjak róla, míg tart az asszály. Beszélek a fáraóval, mindent előkészítek. Gyertek ide. Gyertek hozzám. Az öcsétek vagyok. József vagyok. Áldott az Úr neve.
atyám. Ez az én fiam, József. Fiam, a fiam. Nem hittem, hogy látom még valaha az arcod. És ők ugye az én unokáim. A szemük épp úgy csillog, mint Ráhelé. Gyertek, gyertek, gyermekeim! Hadd áldjalak meg benneteket, gyertek! Az Úr áldása ez, hogy újra a karjaim közt tarthatlak, és láthatom fiaidat. Így most már békében meghalhatok. Most ne beszéljünk a halálról, atyám. Majd Isten megteszi. És akkor Kánaán földjébe temessetek, a földbe, mit Isten Ábrahámnak ígért. Minden úgy lesz, ahogy az Úr jövendölte. Utódainkat Izraelként ismerik majd, és az népeknek sokasága lesz, mert minden testvér ágyékából Izrael egy-egy törzse sarjad. Magyar hangok. Benedek Miklós, Stól András, Mádi Szabó Gábor, Zakariás Éva, Györgyi Anna, Lux Ádám, Csúlya Imre, Csankó Zoltán, Petes Csaba, Selmeci Roland, Zubornyák Zoltán, Kállói Molnár Péter, Berzsenyi Zoltán, Sesták Szabolcs, Harsányi Bence, Kovács Dani, Koresnyi László, Gyürki István, Jónás Judit, Kovács Adél, Juhász György, Balázsi Gyula, Móni Ottó, F. Nagy Zoltán, Konc István. Magyar szöveg Bajkon András. Hangmérnök Miklós Miklós. Rendezőasszisztens Orosz Ildikó. Vágó Baja Gábor. Gyártásvezető Miklai Mária. Szinkronrendező Andor Péter. A szinkron az MTM Kommunikáció megbízásából a Stúdió 1 Média Kft. Közreműködésével a Videovox Stúdió Kft.-ben készült.